Jó napot kívánok! Két professzionális sporthorgász társaságában köszöntöm a Fishing and Hunting Televízió minden kedves nézőjét, akik a közelmúltban Merenyén megnyerték a CCD Média Kupa pontyos fordulóját. A helyszín ezúttal Palotás. Mielőtt belevágnánk a szakma rejtelmeibe, beszéljetek kicsit a filozófiátokról. Hát szerintem a filozófiánk az ebben a modern felgyorsult pontyhorgászatban mindenféleképpen az, hogy a minőséget kell oda tenni a halnak, és nem pedig a mennyiséget. És nem a mennyiségi etetés, hanem inkább a minőségi koncentrált etetéssel lehet manapság megfogni a nagyobb testű példányokat. És nem tudjuk ezt pontosan mindenhol hol igaz, itt Palotáson még nem jöttünk rá, hogy mi a titok nyitja, Merenyén ez működött. Igazi pontyhorgászok vagytok, nagyon hamar rákanyarodtatok a témában, ugye a ponty elejtésére. Ez így kezdődött nálatok kisgyerekkorban már? Én olyan 7 éves korom óta pecázom, tesó, te olyan 8, ugye? Ugye ők mindig a haverokkal jártak ki pecázni, én meg anyu háta mögött kibicikliztem utánuk mindig. Az 50 forintos kis horgászbotommal, kevesebb sikerrel persze. Aztán ez a bojlizás téma, ez gyakorlatilag egy olyan 7 évvel ezelőtt kezdődött nálunk, amikor is először megszólalt a kapásjelző, egy füstölős kapással, szerintem ott mind a kettőnknél lecsúszott a roló. Utána jártunk a dolgoknak, sokat olvasgattunk, internet, könyvek, szaklapok, szuper jó DVD film. Sok szakirodalmat olvastunk, és aztán hát először gyári bojlival kezdtünk el horgászni. Elég szép eredményeket értünk el ezzel is. Aztán későbbiekben hát összerúgtuk a kis buksit, mert mind a ketten szakácsok vagyunk. Hogy hát mi lenne, ha készítenénk otthon saját magunk, a kis sajátunk eszünk által kitalált bojlikat. Aztán most már hála Isten úgy kinőttük magunkat idézőjelbe, hogy többféle ízzel tudunk előállni. Mi a legfontosabb ahhoz, hogy az ember folyamatosan tudjon pontyokat fogni? Ismerni kell a vizet, ismerni kell a pontyot, a vonulását, táplálkozását. Mi az elsőrendű szempont? Mindenféleképpen a víz ismerete az első szempont, mert hát nem mindegy, hogy egy kisebb bányatóról vagy egy nagy víztározóról beszélünk, az sem mindegy, hogy mennyire iszapos, kavicsos, sóderes, esetleg milyen mély a tó. Ez alapján kell megválasztani a csali ízét, a zsinór színét, esetleg a hajszál előkét, vagy a sima előke hosszát, méretét, vastagságát, esetleges kagyló állóságát. Mint például jelen esetben itt Palotáson iszonyatos mennyiségű kagylóval találkoztunk. Voltak kezdeti nehézségek, mert nagyon elvagdalta a kis 35-ös zsinórokat, így hát előtét zsinórnak kellett egy 20 méter 40-es, 45-ös zsinórt is feltenni, ami azért már jobban állja a sarat. Horgáztatok már Palotáson? Ez az első túránk, ugye a versenyen a Tibi bácsiék horgáztak mellettünk, így aztán összeismerkedtünk velük, egy jó barátság köttetett, úgy érzem, és Brahiból mondtuk nekik, hogy hát ha megnyerjük ezt a versenyt, Tibi bácsi, megyünk magunkhoz horgászni. Azt mondta, jó van, fiúk, fel lesz kínálva minden, csak gyertek. Közelmúltban zajlott itt egy verseny, a Car Brothers Kupa, és Tibi bácsiék itt ültek ezen az álláson. Milyen tanácsot tudott nektek adni az öreg? Hova érdemes horgászni? Azt mondta, hogy mindenféleképpen keresünk egy köves útat, egy régi köves út húzódik el tőlünk, innét 140 méter, erről az oldalról, túloldalról pedig 200-220 méterre megy el, és az körülbelül olyan 1,5-2 méteres útszakaszról van szó, szó szerint mint egy kőút. Innen-onnan 20-30 centit tör le, és a szélén vastagon kagylóval meg van rakva, de hát ez egy kitűnő táplálkozási hely a pontyoknak. A halakat is onnét fogdostuk a nagy részét, vagy túlhúzunk rajta, vagy elé, de ha túlhúzunk rajta, akkor nagyon vigyázni kell, mert egyből leborotválja a kagyló. Semmi esetre sem ráhorgászunk a tetejére? Ez imént említetted, hogy Bányatavon is sokat horgáztak, ott ugye ilyen patkák vannak, igen, vagy platók. patkák vannak. Tetejére sosem? Kipróbáltuk, de ott volt nem egy halvesztésünk, mert valahogy elakadt, befűzi magát a nagy kő mögé, onnétől kezdve a kagyló meg már vágja. Meg igazából aztán a kapások száma is lecsökkent ott a tetőn, a tetején ennek az útnak. Hát mi is úgy gondoljuk, meg hát szerintem a ponty is jobban szereti ezt a 10-15 centis iszapréteget, ami belturkál, mint egy kis disznó. Így aztán ott lemaradtak a kapások, aztán elkezdtük a másik oldalt pecázni,
Aztán onnan azért tudtunk imádkozni pár szebb halat, úgyhogy... Mondhatjuk, hogy folyamatosak a kapások. Egy ilyen kagylós patkán, vagy egy ilyen mederesésben kagylóval kell horgászni? Van nekünk egy sajátos technikánk erre, ahol sok a kagyló és vastagon kagyló szőnyeg van. Ott feltételezzük, hogy kagylót esznek a pontyok, és a délelőtt fogott pontyokat is megvizsgálva láttuk, hogy az ürülékük tele van kagylóhéjjal, kagyló törmelékkel, így hát ez most már be is bizonyosodott, és megpróbáljuk őket kagyló formájú bojlival horoglóégre csalni, kisebb-nagyobb sikerekkel, és ezt is mi magunk gyártottuk otthon, van egy kis szerkezetünk. Itt van az asztalon kis teríték, és itt vannak a kagylók, kisebb, nagyobb, és itt vannak a hamiskás szemek, amit ti készítettetek, és ezeket a halak szépen megeszik, és benézik ezt a dolgot, mert azt hiszik, hogy ez teljesen természetes táplálék. Mennyit szórtok ebből be? Hoppá, közben egy horog is itt volt, én sem vettem észre. Nem sokat, egészen kis koncentrált etetés, tehát ennek körülbelül a felét megpróbáljuk rászórni egy kis kagylóiskola. Igen, kivettünk nem egy ágatonnét a környékről, és az ágak végig voltak tapadva ilyen kagylóval, és egymáshoz vannak tapadva az ekkora méretű kagylók, és ezt akár egy 2 kilós ponty is már bátran felveszi, nem beszélve a nagyobbakról, akinek ez egyáltalán nem gond. A palotási horgászatok elengedhetetlen kelléke az olajos pelet. Ebből is tesztek mellé minden esetben? Igen, csak nagyon vigyázni kell vele, mert bár itt a helyiek szerint a pelet megy a legjobban, és ez be is bizonyosodott, csak abban a pillanatban, hogy eláll a ponty az etetésről, rááll a dévér, és hatalmas nagy testű dévéreket lehet fogni, akár 2 ekkora pellettel is. És az nem jó. Mi van ebben az acsiban? Ebben sima házi készítésű, apró 15-ös bojlik vannak, egy kis pici mikropellettel, ez a gyors oldódás miatt és a koncentrált etetés miatt. Ezt vagy úgy csináljuk, hogy az előkehozba végig húzzuk rajta, és akkor esetleg még az előkét is mereven tartja, és egészen a horogig egy kis etetősáv vezet, vagy csak a horogra húzva. Mutassátok meg, hogy működik ez a valóságban, állítsatok össze egy felcsalizott végszereléket, és akkor akasszuk mellé ezt a kis zacsit is. Jól van. Én közben elkezdek itt szaglászni, nagyon intenzív, fűszeres. Mi a lényeg ennek a technikának? Igazából semmi ördöngőség nincs, egy hosszabb féle létkor. Ennek gubancgátló szerepe is van, a halat is védi. A halat is védi, igen, gyors kapoccsal van megoldva, és az ólom leesik róla. Illetve a kő, mert hát ugye köves úton horgászunk, és hoztunk követ is, meg hát nem beszélve arról, hogy a környezetet is védjük ezzel. Megpróbáltunk először a hosszabb előkéket előtérbe helyezni. Rá kellett jönnünk, hogy itt nem sok sikert érünk el, tehát le kellett redukálni az előke méretet is. Az első napban sok problémát okozott nekünk, hogy a sok kapás ellenére nem tudtuk megfogni a halat. És rájöttünk, hogy azért, miután az első 2-t megfogtuk, elkezdtük vizsgálni a szájukat. Hatalmas, nagyon iszonyatos kemény a pufájuk a halaknak, a sok kagyló miatt. Egész életükben a kagylót ették, és az a sok vágás, esetleges hegek, azok nagyon felkeményítették a szájukat szerintünk, ezért nem akadnak meg megfelelőképpen a halak. Na de ez a befordító, ezt lehetetlen egyszerűen kifújni. Ezt akárhogyan, ezt a hal megpróbálja kifújni, látható is, hogy akad. Mindig befordul. Mindig befordul. Mekkora súlyt használtok? Mekkora olmat? Hát olyan 130-140 grammos súlyokat használunk. Az akadást végre tudja hajtani maga az ólom, vagy azért be kell neki vágni? Ez jó kérdés, mert megcsinálja az ólom is a maga dolgát, csak a ráemelésnél, illetve bevágásnál, ugye említettük ezt az utat, átmegy a hal a másik oldalra, és rögtön lekagylózza, tehát fölé kell menni mindenféleképpen, minden esetben, minimális ráemeléssel, utána minél előbb fölé érni a halnak. Tehát tulajdonképpen, hogy a kapásom van, akkor felveszem a kontaktust, rátekerek, ráemelek egyet, hogy bevágok, és utána viszonylag laza zsinórral. Rögtön. Ehhez mindenféleképpen szükség van egy ilyen hosszú fűzőtűre, amit átvezetünk ezen a hosszú hurkán, amit kötöttünk. A fület belakasztjuk ide, és egyszerűen végig húzzuk rajta. Visszavezetjük, és egészen horogig. Akár a horgot bele is akaszthatjuk ide felre, és akkor biztos, hogy nem fog megtekeredni. És tulajdonképpen, mondjuk, hogyha ez itt a létkor, akkor egy ilyen gyors kapocs segítségével egyszerűen ebbe a kis Inkább legyen rajta, az ember sok érdekes dolgot látott már az ilyen. Ebbe a kis fülbe belehúzzuk. Beejtette.
megfigyelhető, ahogy leáll a ponty, egybe jön a dévér, nagy testű dévéreket lehet fogni egyébként pellettel, bármivel. Hát addig piszkálják a csalit, ameddig a horogra rá nem akadnak. Bizonyos boili horgászok nagy halas pályán, ugye itt Palotáson is esküsznek a 30-as, 35-ös golyókra. Szerintem ez nem feltétlenül szelektál, és hogyha jól látom, ti is kisebb boilikat hoztatok magatokkal. Így van. Megpróbálunk egy úgynevezett dumbbell 15-ös méretbe, egy picit meg szoktuk faragni, ez jobban jönnek ki belőle az a traktorok. Ez most már biztos, hogy kapás. Biztos, úgyhogy... Na, masszatolunk egy kicsit? Biztos, hogy az olmot elemelte. Az tehát biztos. ez a hal már rajta van, csinálj csak nyugodtan a dolgot. Idehozom a... Utána megnézzük, hogy mi kerül a horog mellé. Ez sok esetben kétemberes feladat. Ha jól látom, akkor egyedül is megbirkóztok vele. Bizony nem egyszerű, mert egy keskeny nyiladékot kaptunk, és hát itt bizony ennyi bottal már nagyon maceráns. Főleg, hogyha szél van, akkor egy egybe ráfújja az embert a másik zsinórra, és ez bizony csónakmotorral komplikált. Evezni meg nagyon nehéz fárasztás közben. Jössz? Legyünk egy kicsit verkesek, a kamerát már küldjük is. Így aztán önök számára is kiderül, hogy zajlik a munka a vízparton. Ugye, több kamerával érkezünk, és mindenre fel vagyunk készülve. Bármikor jöhet a kapás, mindig rajta vagyunk, hogy meg tudjuk önöknek mutatni szebbnél szebb halakat. Na most akkor megpróbáljuk fölöncsípni ezt az ádász halat. Dobunk egy rendőrkanyart. Nem csak a szűk nyiladék, jelen esetben még a szél is komplikálja ezt a dolgot. Itt milliméterek pontossággal kell elmenni a zsinórok mellett. Olyan 200 méter távolságra vagyunk bent. A belső bójára jött. Lassan felszedem a 40-es előtét zsinórt. Ez igen. Ezt kivisszük, megmutatjuk. Tehát még ezekkel is meg kell küzdeni. Talán a következő majd egy igazi pont lesz. Egy helyzetértékelést szeretnék tőled kérni. Látom a zsákmányt a kezedben. Bődületes. Ugye hát a köves út, illetve a szűk nyiladék, és ez a másik, amivel még küzdködünk, a nagy testű keszegek. Rengeteg ekkora méretű dévért fogtunk itt az elmúlt napokban, és főleg a pelletnek köszönhetően. Ezért is úgy gondoljuk, hogy ha itt a nagy testű dévér vagy a fehér hal, akkor nincs ponty. Én is ebben gondolkodtam, nem feltétlenül rossz az, hogyha rajta van a dévérvezetetésen, mert mutatja a halak jelenlétét, ugye az ember jó helyre horgászik. Aztán, hogyha nagyobb testű pontyok, vagy esetleg egyéb horgászmódszereknél az amurok beállnak, akkor úgyis letolja a keszeget, akkor utána nem maradnak ott. Az biztos, azt tudom. Addig is van egy kis nyüzsgés. Ezért is nem hagytuk el aztán a pelletet végül is. Viszont a nagyobb méretű csalik mellett még mindig nem bírjuk magunkat elhatárolni. Hát ez a köztes állapot. Se nem nagy, se nem kicsi. Ez egy 20-as pellet, halibutos pellet egy annászos popápon meglebegtetve, tehát gyakorlatilag ez így. Tegyük mellé a kagylót is, így aztán szépen látszik a méret, és esetleg egy kisebb boilit is. Nem túlságosan nagy csalik ezek. Az előbb elkezdtem, hogy egy dumbbell boili kicsit megfaragva. Ugye ez egy másik forma, esetlegesen nem a megszokott karika vagy golyó. Sokszor beválnak a különböző méretű, különböző formájú és különböző súlyú csalik, mert ilyenkor a nagy testű pontyok nem tudnak ösztönösen táplálkozni. Ez most hal vagy kacsa? Táplálkoznak a pontyok, úgy látom, ez is egy ejtős kapás. Ugye ez a befordítós csaling, és a melcsizmás. A melcsizmás, úgyhogy szerintem nyugodtan bele is pattanhat. Jó buli lesz ez. Ez jó buli lesz. Itt is észrevehető,
hogy a boilie horgász bízik a végszerelékében, és tudja, hogy tulajdonképpen az önakasztás az valamelyest már megtörtént, és nem kell ilyenkor kapkodni, elő kell készülni, hogy sikeresen tudja az ember végrehajtani a fárasztást, de nem kell kapkodni, nem kell azonnal a bothoz rohanni és ráemelni, bevágni neki, mert a horog, a súly miatt azért már beült a szájába. Hát sokszor a horgász egy kicsit megerősíti ezt a dolgot, ráemel egyet, de szerintem már megakadt ez a hal. Mindjárt megnézzük, mekkora lett. Ez nem volt olyan rövid fárasztás, mint az előző dévéres, ez szerintem nagyobb hal lesz. Igen, itt a befordítóra jött. Ez a sunyogó pálya mindig a szélső. Igen, kaptunk egy fülest, hogy próbálgassuk itt a nád előtt a pályát. Szuper helynek ítéltük meg, úgyhogy koncentráltan egy kis boilie pellet és egy kis kukorica tigris mogyoró mixel. Hát de látom, hogy aztán ez Szép kis ponty. Úgyhogy a füles jól sikerült. De nem a helyi ívóban kaptátok a fülest. Lassan. Ilyenkor leszoktátok akasztani az előkét, hogy ne feszüljön a hal szájában? Előfordult persze, mert néha nagyobb sebet lehet okozni az ilyenkor történtekkel.